Üdvözlök mindenkit! Végre valahára megérkezett a tűzéskő. A Sukic féle tűzéskő ebben a gyönyörű szép dobozban, az előbb bontottam ki. Még nem sikerült kibontani, ugyanis tegnap érkezett meg maga a csomag, de tegnap már megmondom őszintén nem volt hozzá energiám, hogy neki kezdjek, ugyanis elég későn értem haza. Bocsánat előre a köhögésekért, meg a hangomért, kicsit meg vagyok fázva. Ups. Ez lenne az a bad boy, aki miatt annyit csúszott a megjelenés. Tehát konkrétan a díszdobozról beszélek, ugyanis a kötetek maguk már megjelentek. És volt szerencsém könyvesboltokban meg is csodálni őket. Nagyon-nagyon szép és nagyon-nagyon igényesre sikerült a díszdoboz. Ez a külső grafika különösen tetszik. A hátulja, ahol el is lehet olvasni szépen a gyors leírást, valamint maguk a könyvek itt lennének. A 4 darab tűzéskőkönyv, Prometheus, Aliens, AVP és Predator, ezek a kötetek azok, úristen mennyit beszéltem ezekről a videókban, hiszen én egy hatalmas nagy Aliens fan vagyok. Valam azt kell tudni, hogy a Prometheust is, mint a filmet magát nagyon-nagyon imádtam, ugye nagyon sokan lehúzták és megosztanak a vélemények. Én kifejezetten szerettem azt a filmet, szerintem elég érdekes volt. És az Alien Covenantről, mint filmről is, hogy beszéljünk egy pár szót, ugyanis az a folytatása eredetileg a Prometheus filmnek hivatalosan, mint kánon. Nagyon megosztanak róla a vélemények, én személy szerint szerettem, de ez a verzió mindjárt jobb lesz, hogyha elkezdek róla nektek beszélni. Tehát kicsit egyenként a kötetekről is. Ó, egyébként valamit még látok itt a dobozban. Ezt megpróbálom úgy mutatni, tehát egy 500 forint értékű ajándékkupon. Most már ilyenek is járnak a Sukic-sal, ez tök jó. A kódot nyilván letakarom, mert majd szeretném felhasználni, elég sokat vásárolok a Sukic-on. Ez tök jó, eddig ilyen nem volt még. Na szóval, Prometheus, tűzéskő. Paul Tobin az írója. Paul Tobin az, aki a Sukic által szintén kiadott Witcher köteteket is írja, tehát azoknak a nagyját. Muszáj volt neki korhatárbesorolást is feltüntetni most már a kötetem, mert jó, az 14-et kicsit megosztónak tartom, döntse mindenki, hogy szerintetek megfelelő-e, de elég fontosnak tartom tényleg, hogy fel legyen sorolva. Egyébként a kötetek gerince az ugyanúgy néz ki, kivéve a borítókat, és a hátsó borító is mindegyiken más. Tehát itt egy ilyen alien farok van. Egész jók, nagyon-nagyon szépek, nagyon igényesek lettek a kötetek. És majd ez a borító, ez nagyon tetszik, ez van a díszdoboznak az oldalán is egyébként, hogyha megnézitek. Tehát nagyon vagányul néz ki. Majd, hogyha belelapozunk a kötetekbe, egyébként ez a legvastagabb közülük, azt hiszem, az utolsó a Predator. Hát ez tartalmazza a Prometheus Omegát is, ami egy ilyen zárás dolog. Na, tehát épp erről beszélek, hogyha belelapoztok, akkor majd meglátjátok, hogy az árt, ez mennyire vagány. Ez a Predator, ez nagyon durván néz ki. Az arca szépen meg van rajzolva. Na, tehát nagyon el fog térni a rajz. Nem olvastam még ezt a kötetet, angolul bele-bele nézegettem, ugyanis ez Amerikában egy ilyen nagy alakú, majdnem hogy oversize HC-ként, ugyanúgy, mint a Hellboy Library Edition-ök, olyan méretben jelent meg, egybekötve, tehát egy nagy vastag könyvként. És hogyha belelapoztok, akkor ugye a lap minősége az megegyezik a Sukic további köteteivel, tehát egy Star Wars, Witcher, Trónok harca szintű dolgra gondoljatok, a lapok is ugyanazok, tehát ez a félig meddig fényes, de félig meddig matt dolog. Itt látszik szépen a credits,
és minden egyes fejezet előtt lesz egy borítógaléria, ahogy azt megszoktuk a képregényektől. És hát utána kezdődik is szépen. Ez az árt nekem kifejezetten tetszik, ez nagyon-nagyon gyönyörű. Ez nagyon-nagyon szép. Nagyon jól van megrajzolva, a történet maga elég durva, elég brutális, tehát Wikipédián már rákeresgettem, hát megnéztük, még nagyon-nagyon, hát sok évvel ezelőtt, még nagyon régen. Ez eredetileg 2010, nem akarok hülyeséget mondani, talán 2014-ben jelent meg. Most megmondom őszintén, hogy megkavartam magam, és meg fogom nézni. Így van, tehát az első dátum, amit megnéztek, 2014, a Fire and Stone, ez a része, a Prometheus, még annó akkor jelent meg. És röviden, beszélve róla egy pár szót, annyi lenne a dolog, hogy ugye van a bolygó, az LV-223, az LV-223, attól függ, hogy ki hogy ismeri, tehát ha angolul néztétek az Aliens filmeket, vagy épp a Prometheus-t, ugye az LV-423 az eredeti Aliens dolog, amin a dolgok történtek. Az LV-223 az, ahol a Prometheus eseményei zajlottak, tehát ez a könyv kell nekünk, ugyanis ez a Prometheus eseményeit követi. Hogyha megnézitek, itt is eltér már az árt, tehát kicsit itt is máshogy néznek ki a dolgok. Ez szerintem nem baj alapvetően. Talán annyi negatívumot soroljak fel, hogy az eltérő árthoz kapcsolódóan, hogy ugye a karakterábrázolások sem egyeznek, tehát bizonyos karakter az egyik rajzoló szerint így, míg a másik szerint amúgy néz ki. Tehát itt ez most éppen az Aliens kötete. Eddig, hogyha észrevettétek, az AVP és a Prometheus kötetek majdnem, hogy megegyeztek. Egyébként most közbeszólnék a kötésről annyit, hogy ugye ez a megszokott cukics dolog, ragasztott, illetve varrott, ugyanaz a kötés, mint a többi kötetnél, de mint egy kicsit lazítottak volna rajta, tehát nem az a nagyon szoros dolog. Tehát ez most már, jó, nem mondom, hogy megáll, még ugye nincsenek elolvasva, nincs fellazítva a gerinc, de mintha így első benyomásra is kicsit már lazább lenne, szóval ez szerintem nagyon nagy plusz nekik. Na de visszatérve az ártra, szóval ugye a rajzok kicsit máshogy néznek ki, ez már kicsit ilyen durvább, kicsit ilyen sketchesebb rajz. Tehát látszik, hogy kicsit ilyen elnagyoltabb dolog. Nekem nagyon-nagyon tetszik, személy szerint nekem bejön, bár nyilván az lenne a legoptimálisabb, ha az egész sorozat ugyanúgy lenne megrajzolva nyilvánvalóan, de hát ezt annak gondolom nem tudták több okból kifolyólag megoldani. És akkor itt a befejező kötet, a Predator. Na, ennek az ártja is kicsit megosztó. Ugye ez már megint az a sketchesebb dolog. Nagyon tetszenek egyébként ezek a Predator Vision dolgok. És igen, a történetre visszatérve, tehát az LV-223-re visszatérnek, szeretnék a Prometheus hajót megtalálni, illetve Peter Weylandet, hogy mi történt velük. Gondolom mindenki látta a Prometheus filmet. És ugye az egy kopár bolygó volt, tehát mindenki emlékszik rá, nem volt semmi, csak egy-két ilyen engineer építmény, az a nagy fej, szobor, mindenki emlékszik, gondolom. És egy üres kopár bolygó volt lényegében. Most itt megint más a rajz. Egy üres kopár bolygó, és utána visszatérnek ezek a kutatók, hogy kiderítsék mégis mi történt a hajóval, de megdöbbenve veszik észre, hogy a bolygó igazság szerint teljesen megváltozott, vagyis ők legalábbis nem tudják, hogy megváltozott, bár furcsálják, hiszen a leírásban nem így szerepel. Ugye a kopár sivatag helyett egy buja dzsungelt találnak, teli élettel, tehát ilyen mindenféle majomszerű lények ugrálnak ott, meg mit tudom én, szóval elég érdekesen néz ki, és van egy szereplő, aki szerintem kifejezetten kiemelendő, ő egy android, Eldönnek hívják, és mennyire jól néz ki így, basszus. És hát ővele fognak történni dolgok, és lényegében az ő kis történetét meséli el, hogyha úgy nézitek, akár így is lehet mondani, ez a történet. És szerintem hihetetlenül jó, nagyon-nagyon jó, mint önálló történet is maga, tehát ez a 4 kötet, de a Szukics már most megkezdte
az előrendelést le lehet adni. Azt hiszem novemberben jelenik meg a Life and Death sorozat, tehát az Élet és Halál, ami ennek a történetnek a folytatása lesz. És elméletileg ugyanígy, mint a Tűz és Köd, ilyen 4 kötetes díszdobozos kiadásban fogják meg adni nekünk. Tehát a lehetőség megadatik, hogy megvásárold egyenként, külön-külön, de mivel ez kicsit később fog megjelenni, tehát darabonként is meg lehet venni, és csak úgy, mint a Witcherrel, hogyha megvásárolod őket egyenként, az utolsó kötettel lehetőségetek lesz megvásárolni a díszdobozt is, és akkor egyben el tudjátok olvasni hamarabb, illetve végül ugyanígy be tudjátok majd rakni egy díszdobozos verzióba. Szerintem ez egy hihetetlenül gyönyörű kötet. Hát kötetek, de ez így maga, ez a gyűjtemény szerintem nagyon-nagyon gyönyörű. Hogyha szeretitek a Dark Horse-t, és az Aliens dolgokat, Predator dolgokat, a Prometheus, vagy magát az egész univerzumot, ezt az alienes dolgot, amit felépítettek, mindenképpen ajánlom, hogy csekkoljátok meg. És szerintem ez egy nagyszerű történet. Sokan, akik nem szeretik az Alien Covenantet, és azt megítélik, hogy nem a legjobb film, nem a legjobb folytatás, azok főként szeretni fogják ezt, hiszen ez egy méltó folytatása annak, még ha nem is kánon, de nagyon-nagyon durva. És következőleg fogok még érkezni dolgokkal. Közben a közben a Fumax felrakott egy-két hírt, hogy megjelent a Loki kötetük, illetve a Conan két hetes csúszással, de hamarosan megérkezik, hiszen már a nyomdában van. Szóval azokról is várhattok videót. És tudom, hogy beígértem a Trónok harcát az előző videómban, de közben az nem úgy sikerült, ahogy elterveztem, ugyanis ez kicsit hamarabb jelent meg a kelleténél, úgymond. Hiába hát május óta várom, az túlzás, hogy a kelleténél, de viszonylag hamar megjelent, egyszer csak kaptam az értesítést, hogy jön. Szóval most egyelőre ez vette át a helyét, de az az igazság, hogy a következő videóban szerintem vagy a Loki, vagy a Conanről lesz szó, és a Conanhez meglepetésként még egy másik kötetet is rendeltem, szintén a Fumax-tól, szóval várlak szeretettel titeket a következő videóban, addig is sziasztok, és köszönöm a figyelmet!